dolgokból áll. Tartalmaz 15 feladatgenerátort, mert megoldják a diákok számára sok gyakorlást igénylő feladatok tervezését. Épp egy alkalmazói programot mutat be az a diák, aki bejutott a 19. Neumann Nemzetközi Tehetségkutató Program termékverseny Kovács Győző Szellemeiben elnevezésű megmérettetés döntőjébe. A cél, hogy az informatikát szerető diákok számára lehetőséget biztosítsanak tehetségük kibontakoztatására. A lényeg az, hogy a gyerekek, a diákok, mert nem annyira gyerekek már, bár általános iskolai kategória is van, önállóan alkossanak valamit, ezt ők maguk csinálják, egyedül vagy kicsike tímben, ezt tudják bemutatni az alkotás folyamatát, és tudják úgy menedzselni a produktumukat, mintha épp egy startup vállalkozást építenének. Valójában ez a cél, hogy egy-egy területen mélyedjenek el a diákok. A Neumann János Számítógép Tudományi Társaság, valamint a Szekszárdi Első Béla Gimnázium által meghirdetett versenyre 6 kategóriában várták a nevezéseket, többek között alkalmazói programok, játékprogramok, animáció témakörben készülettek a pályamunkák. Rengeteg versenyünk van, és ebből azért emelkedik ki ez a Neumann termékverseny, mert itt egyrészt nagyon széles körben van az alkotásoknak a spalettája igazából, vagy spektruma, és másrészt pedig nagyon fontos, és ilyen nagyon kevés helyen van, hogy része a produkciónak az, hogy ezt elmondják, hogy hogyan készült, mint készült, miért volt ez érdekes számukra. Erre a jövőben mutató versenyre a külhoni oktatási intézményekből is érkeztek versenyzők. Ja, hát mi nagyon szeretünk jönni Kolozsvárról erre a versenyre, ugyanis én úgy érzem, hogy a nagyon-nagyon sok verseny közül ez az a verseny, ahol azt értékelik, hogy a diákok mit csinálnak jól, és ez rendkívül jól esik a gyerekeknek, úgy érzem, hogy szárnyakat ad nekik. A zsűri tagsága iskolákból felkért független informatika tanárokból, szakemberekből tevődött össze.